srácok, ma egy újabb videó lesz, és ma Need for Speed-ezni fogok, és megtanítom mamának, hogy hogyan kell vele játszani. igen, ő az egyik osztálytársam, Benni, és most megtanítja, hogy hogy kell játszani. Na ez az egyik autó, ezzel fog majd Domán játszani, de addig én megyek a tuningolt Porsche-val. Kör, yes. És már csak várni kell, hogy betöltsön. Igen. És majd fogsz menni versenyt? Igen. Jó. Egyébként ez egy nagyon jó játék, ez igazából olyan, hogy a való életben, tehát minden meg van benne csinálva, lehet tuningolni az autókat, És azzal tudsz menni. És azzal tudsz menni. És nagyon életű, és meg van csinálva, hogy például, hogyha ütközöl a motor elejével, akkor ott van az a szerszám, vagy kellék, hogy tudj kanyarodni, és ezért, ha ott ütközöl, akkor nem tudsz annyira jól kanyarodni. De hát Benni az itt driftelget, mint az állat. De ez, mondom, ilyen nagyon jó hely, tehát így mindenhol meg van csinálva ilyen utcák, meg minden, ilyen sikátorok, és Benni neki ment egy kukának. De hogy lehet menni benne ilyen versenyeket. Most fogok. Igen. Most fogok egyet versenyezni. Itt lehet ilyen versenyt csinálni. Ezen a versenyen még én sem mentem. De most megnézzük. Ezzel az autóval fogok versenyezni, ugye a Porsche-val. És ott vannak az ellenfeleim, és most elkezdődik, és ez a nyíl mutatja, hogy merre kell menni. És most előttem van az első, de nyomok egy kis nitrót, és megpróbálom megelőzni, nem sikerül is. Júj! Visszaelőzök. Bajos. Nem baj, most kezd újra tölteni a nitróm. Igen. Nitrót azt hol látni? Ott bal alul, a műszer, olyasmi, mint a műszerfalon. Az jobb alul van. Ja igen, jobb alul. Bocs, ez nem megy annyira nekem. Akkor várjál. Akkor a nitróhoz ez itt. Igen. Ez itt. Igen. Az alsó kis, a nitró. az alsó kis kör. Fölső az még én sem tudom, hogy mi. És a jobb oldali nagy kör az ott mutatja, hogy mennyivel megy el. És bal alul van a térkép. Ott az mutatja, hogy mennyire vannak lemaradva az ellenfeleim. Most az második az nagyon a nyomomban van, és én vagyok az első. De szerencsére ezt a helyet már jól ismerem, és itt nagyon sokat szoktam driftelgetni. Csak ezt most egy kicsit elrontottam, mert kicsúsztam. Én most először látom ezt a játékot, és nagyon jónak néz ki. Az is, én már több éve játszok vele, csak most egy ideje már hanyagoltam a játékot, mert inkább mást játszottam, de az a baj, hogy a második az nagyon a nyomomban van. Hogyha egy driftelést kicsit elrontok, akkor beelőz. De szerencsére a nitróm az mindjárt teljesen feltölt. Jó, ezt a részt nem szeretem, Miért? mert ez itt nagyon keszekusza. Meg itt ilyen kanyarok vannak. Mondjuk eddig is ilyenek voltak, de ezt a kanyart utálom a legjobban. És neked mennyi a rekordot, amit így elértél max sebesség? 300 valamennyi. 340 körül. Jó, első lettem. Na, és első. És nyertem $8000, amivel már tudom is tuningolni az autót, de ezt már nem fogom, mert ez már konkrétan teljesen fel van tuningolva. Hanem inkább most elmagyarázom Dománnak, hogy mi hogy van. Nézd, Domán, itt a bal oldali, az R2, az ugye a fék, és tolatni is lehet vele, hogyha már megálltál. A jobb felső, az a gáz. Itt vannak a csapattársaim amúgy, vagy az ellenfeleim. Menj arrébb te! Jó, mindegy. Az X az a, nézd van, az X az a nitró, a háromszög az a nézetváltás, a kör az a motor leállítás, és azt a gázzal
azaz az L2-vel, vagy a fékkel lehet újra És hogyha indítani. mész és leállítod, akkor ez Hát tovább így menet közben nem lehet. Ja, hogy nem lehet. Ja. Így menet közben nem lehet, csak hogyha áll az autó, vagy a nullával megy, azaz nem megy, így be lehet. A négyzet az ugye, hogyha megyek, figyelj, most megyek egy picit ezen a hegyen, a négyzettel lehet ilyeneket driftelni, de a kezdőknek még nem ajánlom, mert az nekem is még nagyon nehéz. Látjátok, most is kicsit kicsúsztam. Igen. Ugye akkor az a négyzet a drift. Itt nézd, ezzel lehet irányítani. Ez így, hogyha lefelé lehúzod, akkor előre mutatja az autó, meg ezzel tudsz így forgatni a kamerát. És nézd, ez itt a telefon. És akkor itt lehet visszaugrani a garázsba. Itt a map, ezek meg még nem tudom, hogy mi. Hát, és hát igazából ennyi, mert tudnak jönni rendőrök is. Például most itt a mapon kicsit lekicsinyítem. Jelölt ki a rendőrség. Elmegyek erre. Na igen, ezt mondom, hogy óriási Itt ez nagyon nagy ez a map. Óriási. Nagyon nagy. Itt erre is el lehet jönni, csak erre már nincs semmi érdekesség. Meg arra nagyon nehéz is eljutni. De itt a rendőrség, hogyha kétszer rányomsz X-el, akkor mutatja itt a csíkot, hogy én most például itt vagyok a város túloldalán, és akkor itt el kell kanyarogni, és akkor itt menni kell át az óceánon, vagy nem tudom mit, és akkor ide eljutunk. És itt ezt a helyet mutattam meg az előbb Dománnak, most a videóban is elmegyek oda, csak az meg kéne fordulni. Hát és akkor most elmegyek. Ja. És nem fog sokáig tartani, mert ugye hát nagyon fel van ez konulva. Igen. És ugye mit mondtál, hogy amikor ez volt, akkor sem nem játszottál vele, mert olyan rossz volt. Mi? Hát, hogy olyat mondtál, hogy ez az autó olyan rossz volt, amikor megkaptad, hogy nem akartál vele. Nem, Domán, ilyet nem mondtam, azt mondtam, hogy ez az a... Ja, és elfelejtettem mondani, hogy sajnálatos módon Duda az nincsen ebben a játékban. A legjobb részét figyeltem. Igen. És az van, hogy hogy amikor megvettem ezt az autót, most mi lett? Ja, elment a de mindjárt visszajött. Nyugi, visszajött. Jó van. Na, meg ebben ugye tudnak rendőrök is üldözni, és hogyha azok üldöznek, azok vannak belőle nagyon gyorsak. Életemben találkoztam Lamborghini rendőrautóval. Szerencsére az a Mustang volt, és akkor nagyon... Hívd meg. Hagyjad őket. Azon nem tudom ki. A hívásokat én sose szoktam felvenni. Miért? Mert az a hívnak, akkor az mit jelent? Nem tudom, még sosem vettem fel. Hacker vagy mi? Lehet amúgy. És amikor megvettem ezt az autót, akkor már nagyon gyors volt, viszont még tegnap tuningoltam, tegnap tettem bele, amikor nyertem egy versenyt, akkor szereztem $8000, úgy, mint most is, és akkor azzal mindenből a kerekekből azért tudok ilyen jól driftelni például ezzel az autóval, mert a legjobb driftkerék van benne, meg minden a fékből is a legjobbat vettem, ilyen jól fékez, mondjuk most éppen 200 nem tudom mennyivel mentem, szóval ahhoz képest nagyon jól fékez, de miért nincs ebben a játékban Duda? Ja, és mindenki félreáll. Jaj, de üldöz a rendőr. Na, látjátok, ez a jele annak, hogyha elkezd üldözni a rendőr. Bevillog a De tényleg ez a jele. arcomba. Jó, ez most mondjuk bajos. Azt láttad? Hát igen, vannak benne ilyen kisebb bakik, vagy bagok. És ebben még rendesen az is meg van csinálva, hogy a tévétek, vagy amit láttatok, annak a képernyőjét besározza, meg bevizezi, hogyha olyan az idő éppen. És még csak egy rendőr van szerencsére a nyomomban, de hát mivel Porsche van, ezért mivel tudok 200 nem tudom mennyivel menni, ezért le tudom rázni. Igen. Szóval, hogy már csak 4 másodpercet kell kibírnom, ott ugye már 890
dollárra megbüntetett a rendőr, de mivel elmenekültem, ezért nem lett semmi probléma. Tehát várjál ilyenkor, akkor levonja azt a pénzt. Nem, ilyenkor nem, hogyha el tudsz menekülni, viszont hogyha látod, hogy kiírja azt a 80 valamennyi dollárt, akkor és megállsz, akkor még nem veszi el az autódat, igen, az autót is el tudják venni, nem veszi el az autódat, csak amennyi pénzed alapból levonják ezt a pénzt, viszont hogyha gyors az autód, mint nekem a Porsche, akkor el tudsz menekülni, és várjátok, megmutatom nektek a 300-at. Ott szembesávba. Szembesávon, igen. Jobb alsó sarokban mutatja. Na, igen, hogyha 300-al mentek és kimentek a falra, akkor ez fog történni, viszont akkor semmi baj nincsen, mert akkor visszadob a játékba és folytatod. Ja. Ez igen. Akkor tök jó. Igen. És elértem, úgy figyeltem, a 300-at elérte. Ja, csak az a baj, hogy a nitro az nagyon lassan tölt újra. Igen. Hát igen. Ez is egy probléma lehet. De az mondjuk nem probléma, hogy 300-zal megyek már megint. Szembesávban. Ja. Jó, itt egy kis fék, így már megint ez. Már megint neki ment. Jó, hogyha tudnátok, hogy Domán hogy játszik. Sehogy nem, és sose játszott ezzel a játékkal. Igen. Pont ezt akartam mondani. Hát, de ezt nagyon nehéz irányítani. Nagyon sokat kell tanulni. Igen. De már még emlékszel, hogy melyik gomb megy? Igen. Jó, akkor, hogyha elértem oda, ahová kell, akkor majd megmutatom a többiek, nézzük meg azt a hajót. Tudod, hogy igen. Néztünk. Igen. És utána játszott. Vagy te Benni játszott már. Igen, és megmutattam neki ezt a helyet, ahova most megyünk. És ott vannak egy kis spoiler, ott vannak hajók. Mert egy kikötőbe megyünk. Igen, a kikötőbe megyünk. Térképről azt már fel lehetett ismerni amúgy. Ott amúgy a térképen lehet látni, hogy mikor van hol verseny. Hogyha ott egymás után több ilyen kis nyilaska megy, akkor az azt jelenti, hogy verseny van. És figyeljétek, itt jön egy versenyző, az egy versenyző volt. És amúgy mindjárt odaérünk, már ott a bal alsó sarokban a térképen. És akkor most ide értünk. Figyelj, ott mennek a versenyzők. Már utánuk megyek. Ja. Kilököm. Á, de már nem tudtam. Madarat löktek. Tudom, de ezt nagyon nehéz kilökni, nagyon jól kell találni. Most visszalépek Domának a garázsba, azt itt kell, hogy meg kell nyomni itt az opticiont. Ezt megnyomod, és akkor itt lemész, jump to garázs. Ugrás a garázsba. És meg kell nyomni. Jaj, bocsi. Várjál. Bocsi. Jó, igen. Jó, és most akkor ez a kép, hogy visszamegy, és akkor átváltok Dománnak a Mustangra, mert nem bízom rá a Porsche-t. És itt ott jobb alsó sarokban írja is, hogy exit garázs, hogy kijárat a garázsból. És meg kell nyomni akkor azt a jelet, amit ott mutatok, az én személyem akart. És most átadtam Dománnak a konzolt. Most ő fog. Ja, egyébként tesi órán lesérültem még tegnap, úgyhogy nem tudom, hogy fogok játszani, de hát azért ezt tudjátok úgy van, hogyha lesérülsz, akkor tesizni nem tudsz játszani, azt mondjuk. Hát, már a gépen is játszott. Ja, igen. Hát, Na, most gurul ki az Mustang? Nem. Na és akkor most nyomattatod Domán. De várjál, tudok egy trükköt, ezt még Benni tanította. Ja, igen. Hogy a fék kicsit elkezd hátra tolni, és utána megnyomod a gázt, és akkor így bepörgeted a kerekeket. Yes. És az még nem életű ebben a játékban. Ebben nincs boost. Nincs. Ó, basszus. Na, látod, ez nincs feltanítva. Ja, és a boost sem, boostot is venni kell hozzá. De ők tudnak dudálni, meg miért nem? De Domán! Ó, jó, várjál. Jó, van, tudom, hogy kell elmenni. Hova akarsz eljutni? Közelít válasz, mert az lassú autó, Domán. Közelít. Elmegyek. Benzinkúthoz menjen. Úgy. Így. És kör.
És akkor most ott bal alul mutatja. Fordulj rá. Mindjárt. Ez hosszú lesz, gyerekek. Nyugalom. Menni fog. Ez mennyivel tud menni? Nem tudom, ezzel nem szoktam menni. Aha. Na látjátok, így vezet Noán. Hozzám képest Jó ez van. ilyen. Nyugalom. És Noán úgy néz a térképet is, mert nem erre kell menni. Nem érdekel. De nyomd a gáz, és egyszer csak a féket, vagy féket, így négyzetet. Na, ügyes vagy Noán, Menj már. és így a gáz. Így ki a csínre. Így. Jó. Ezt látom valahol, hogy jön a vonat? Nem. De nem biztos, hogy jön amúgy, nem tudom. Nekem rémlik csak úgy. Azt látod, milyen jól bevettem? Igen, láttam, Noán, az nagyon könnyű kanyar volt, csak hogy tud. Hogyha, figyelj, a hegyekben ne akarj ezzel az autóval menni, meg te, amíg nem tanulsz meg el. Add ide, Basszus! És De tudnak a rendőrök. de várj, ebben nincs nitró. Hát tudom. Ó, de ezzel hogy fogom lerázni őket? Most Zsomán átadta nekem a Azt kontrollert. mondom. Mi nem a fossébre megyünk. Azért, mert, Ha a garázsba bemész, akkor nem? mert a Porsche-t azt nem bízom rád. De hogyha a Ó, garázsba... ezzel nagyon rossz De hogyha driftelni. a garázsról bemész, akkor... Amúgy meg ott a benzinkút, elmentünk mellette. De hogyha a garázsról bemész, akkor is oldozni fogunk. Dehogy is, akkor nem. De én még... levonták. Nem mondták még le. Ja. Na, de, bocsi, rosszul mondtam, hogy ott pirossal írják ki a dollár jelet, meg a pénzt, akkor nem mondják le, hogyha pedig kékkel, akkor lemondják. Hát igazából ennek inkább fordítva kéne lenni. Igen, de Need for Speed. Igen. Ja, és az a játék neve, hogy Need for Speed. Meglepetések játék. De olyan idegesítő, hogy nincs nitro. Igen. Várjál. Need for Speed, majd a címbe leírom, hogy hogyan kell Várjál, nem ezt. megcsinálni. Mindent van, csak veszek vele boostot. Jó. Na és akkor most Benni megmutatja, hogy hogy kell. Igen, most megmutatom, hogy hogyan kell vásárolni. Ugye most bármelyik szépen a Most garázsba. visszamentem a garázsba. Így most kiadja, hogy fölül vagy Ford Mustang X. És akkor így egyből kétszer X. És akkor így ki tudod választani, hogy hol akarsz tuningolni. Aha. És te mit akarsz? Hát én a motort, valami jó motor kell vele. Mondjuk ez a legjobb. Ez a legdrágább motor. Na lássuk a kerekeket. Tudja valaki, hogy van angolul az, hogy boost? Úgyhogy nitro. Nem a kerek, boost. Akkor lehet, hogy ebbe az autóba nem is lehet boostot tenni. A hátulján van akkor. Várj. Ezt át tudod írni szerintem. Nem. De át tudod szerintem írni. Ott jobbra. Jobb. Ó, Jobb. Át tudod írni. Benni nyosz. nem, van egy jobb ötletem. Mi lesz? Diszkusz. Nem. Benni. Egybe. Benikár. Benikár. És várja, a színe az legyen valamiben. Ó, ez jó. Ez. De az a baj, hogy ezt is pénzért kell. Jó, hát. És legyen a legmenőbb. Ott van. És hogy mióta lett 9355 dollárom? Ez sok. Nagyon hallod. Ez mondjuk a fiú. Hát 8000-et kerestél. De az mondjuk igaz. Windows. Oho. Ezt meg tudom. Oho. Jó van, Mustang az. Hát. És a nitrót azt még mindig nem lehet. Hát nem. Borzsóan, de ebben most nem tudok tenni nitrót. De most te maradsz ennél az autónál, mert várjál, kipróbálom először, jó? A Mustangot azt nem bízom rád. Ja, akkor engedd a Porsche-t. Ja, a Porsche-t nem bízom rád. És nézzük. Azt a Porsche-t, hogyha meg akarjátok venni.
körülbelül csomó versenyt kell mennetek, mert ha jól emlékszem, $30,000 került. Vagy több. Az nagyon sok. Nagyon. Menő lett? Nagy. Ez? Aha. Nagyon. Hát nem látod? De. Busz az úgy. Mindig nincs benne. Sebesség, az gyorsulás az nem változott. Kanyarodásra az mondjuk kicsit változott. Driftelni is jól lehet vele, mondjuk azt eddig is jól lehetett, de a Porsche-val jó. De várjál, ez csak kinézetre változik, azt ugye tudod, Domán. Ja. Most jöttem rá. Na tessék. De menő végül is. Na nézzük, hova menjünk. Erre bejelölöm a helyet, jó? Jó. Rendőrség. Azt fogom. Ja. És akkor átfogod. Oh. De ez tehát itt még a térképen is meg van csinálva a tengeren a hajó. De. Jó, hova menjen, Domán? Várjál, közel is választok már. Hát ez nem olyan gyors kocsi, Igen. hogy azért Hogyha kijebb nagyítasz, akkor gyorsabb. Nukleáris gyár. hol van nukleáris? Ott már voltál? Nem, oda nem lehet elnézni, oda nem vezet egy út se. Ez csak a térképen dísz. De, vezet. Menj arra. Följebb. Ez? Vagy menj följebb. Szerintem ott a vég. Ott van egy ilyen útszakasz. A hegyben. Nem. De a hegyben egyben nem lehet felmenni. A hegy az itt kanyarog, itt De nem lehet. azt mondom. De nézd, várjál, menjél fel a helyre. Jó. Túljapa. Speedrun. Ja igen, a kényesebb úgy vagyunk bejelentkező, hogy túli apa. Na és akkor így. Nyomatozod. És indulás. És meghalás. Na várjál, ne tölt össze a kocsit. Benni, nem mentünk el a boltba, holnap üdítőt kell venni. És holnap nincs suli. Ja, De van! Srác, tényleg srácok, most van A suliban nekünk a karácsony, és úgy van, hogy a fiúknak kell üdítőt vinni, a lányoknak pedig sütit. igen, és holnap nekünk nem lesz tanítás, szerintem senkinek se. Na mondom erre? Rossz irányba mentem. Azt hittem, hogy át lehet menni. Hát ne! Szépen arrébb toljuk, csak megpocintettük, Ott szinte. arra megyünk. Beszélgettünk. Itt egy ember, kitoljuk szépen, kitoltam. Jó, oké. Anya elhárítás történt, Igen, igen, mert most a Domán nem náluk a saját házukban videózik, hanem átjött hozzánk. Ja, hát ezzel óvatosan kell driftelni, mert ezzel nincs olyan... túlnyomod, akkor az... Igen, mert a Porsche úgy van a drift gumi, hogy nem tud nagyon kidriftelni, Opsi. nem tud nagyon kicsúszni oldalra, mert olyanok a kerekei, hogy driftelni az nagyon jó lehet vele. Bemelegítjük a motort. Viszont, de van, ne csináld! És mehetünk. Amúgy a kört nyomd. Nem, fékezz le. Gáz, fék, gáz. De fék, állj meg. Tolas. Gáz, tartsd nyomba. De már tudod, kerékpörgetés. Jó. És most várja. Jó. Csak az előbb kiírt valamit, hogy nyomjuk meg, de nem jött össze. Domán túl lassú vagy. Vigyázz, már jön egy player. Nézz hátra. Hát nem volt Hol? gyorsan. Ja, megvan mindjárt. Ott jön. Nem vagyok gyorsan. Állj félre, engedd el, mert ő pró. Jó. Kettő is jön. Szerintem neked fog az egyik menni, ezt tuti. Aha! És megyünk utána. Kapd el! Állj meg! Porsche-val amúgy simán utolérném. Hát ez esély. Ja, és felkelt a nap. Jó! Nem erre Hogyan megyek, de nem hoztál? baj. Nem erre kellett volna. No van! Menjen már a normális úton, azt nem fogod utolérni, Lamborghini van. Vagy valami olyasmi.
És lehet venni autót 8000-ért. De az nagyon béna autó. Porsche az került 30 000-be. Bőven szerintem. De nem vagyok biztos, mert azt már nagyon rég vettük. Ezek versenyeznek. Jó, akkor én tűzök innen. A hegyekben ráadásul. Na, Direkt egy olyat választottam, hogy neked menned kell a hegyekbe, hogy megmutatod a nézőknek, hogy hogyan tudsz driftelni, milyen profi. ja, Milyen, én vagyok a legjobb. milyen Én vagyok a professzál. legjobb. Mindegy, nem tudok betűzni. De már most add ide, most megmutatom, hogy én hogy megyek a Az hegyekbe. jó bevett. Most add ide, add ide. Várja. De várjál, Csak nem, oda nem, megyek. nem kell. De tovább. Tovább. De most add. Jó, csak leesek. De tovább is komolyan. Leugdatok. Szeretném megmutatni a nézőknek, hogy én hogy megyek hegyekben. Na, Várjál. nincs nitró. Na, Na, figyeljétek! Ez most én vagyok. Most én irányítom Benni, a profi. És most én megyek a hegyekben. Már nem áll, nincs nitró. Folyton elfelejtem. Lehetne gyorsabban is. A profi. Benikál. Hát te tudsz ilyen driftet? Biztos, csak nem így. Tudok ilyet, csak végzetes hiba lehetne odaadni. Ja, és most itt van. Kontroller. Itt van. És szerintem most vége is lehet a videónak. Nem, már nem tovább. Jó, Nem. Nem. Wade Canyon, az komoly. Ja, amúgy ez itt nagyon lesz. Na, így. Oda akarok menni a... Jó nagy Isten. Vagy állj meg és nézd le. Várjál, megfordulok. Azt hiszem használod egy. Na figyeljétek, ott van a... Ez a város. Ez a Need for Speed városa. És ez még hosszan nyúlik tovább. Közelebb mész. Közelebb mész. És így leesel. Ja, hát ja. Az a balra, az a Need for Speed városa. És még hosszan Nem nyúlik tovább. mutatjátok, hogy nem jó az a játék. És még hosszan nyúlik tovább. És figyelj, így megyek le. És amúgy majd írjátok meg kommentben, hogyha akartok még ilyen Need for Speed-es Mert akkor videókat. hetente, minden héten tudunk csinálni legtöbbször ilyen videót, mert csütörtökönként egyikünknek sincs edzése, mert Domán kézizik, én meg focizok. Igen. És akkor szoktunk átmenni, és akkor tudunk itt nálunk Need for Speedezni. Viszont De nem biztos, hogy még csütörtökön felrakjuk a videót, Igen. mert ugye Igen, mert... az is idő kell, Igen. szóval, ja. De ezt majd rakd fel, mert ezt meg akarom nézni. Igen. És iratkozzatok fel! Igen. Különben nem lesz több ilyen videó. Igen. De amúgy lesz. Igen. Na, És várjátok, most figyeljétek, megyek én a Porsche-val a hegyekbe. Na az lesz baj. igen. Lesz rendőr. Akkor, fölmegy oda, Ahol most volt a Dománnal. és, És onnan le fogok szállítani. és akkor onnan lejön, leszágult, vagy lerekül, nem Hát, tudom, azt majd majd ő meglátjuk. eldönti. Azt majd ő eldönti. Vagy majd az Isten kegyelmezze nekem, vagy nem. Igen. És akkor utána ide Ja, is lesz a videó. és ebben az autóban nem lehet kiszállni. Ebben a játékban nem lehet kiszállni az autóból. Igen. De De megéri. De benne vagy a játékban? Hát benne ülök az autóban. És van karaktered? Nincs. Azt nem lehet csinálni. Ja. Jó, itt voltunk szerintem. Maxa nem, akkor nem. Akkor is a közelben leszünk. És akkor most abban a városban van, amit onnan föntről láttunk. Igen, ez most én most, vezetem. igen, most akkor Benni vezet. és Szerintem én- látszik. Igen. Még nem mentem neki semmire. Max és stop táblának. Igen. Hát jó, Max te egy minden- embernek. Egy ócska büfének is neki ment. Egy Jó, de az doboznak. ócska az kinek kell már. Doboznak. Ja, hogy igen. Azt lehet amúgy a versenybe csinálni, hogy lemész egy utcakapról. Persze. Nem lehetne. De és akkor kiírja, hogy hanyadik vagy autós vagy. Igen. De figyeljetek,
hogyha nagyon le vagytok maradva, meg nagyon rossz az autótok, mert már mindennek nekimentetek, már még kezdők vagytok, úgy, mint Domán, és versenyben vagytok, akkor, és utolsók vagytok, és már nincs esélyetek, akkor is fejezzétek be a versenyt, mert hogyha utolsóként érsz be, azért is kapsz egy kicsi pénzt. Igen. De már te ezt honnan tudod, ezt mint te sosem tudtad meg. Nem most mondtad. Ja. Nekem gondoltam. Ja, és amúgy Domán 70-nel mindennek neki ment a hegyekben, én már 170-nel megyek driftelgetve a hegyekben. Jaj, de benne. Júj! Na jó, elszóltam magam. Mennyibe kerül ez a játék? Ingyenes. Na, ingyenes ez a játék. Na most Aztán. nézzetek De nem meg, biztos. nézzétek Júj. meg egy játékot, Bocsi. mondjuk valami nem Ez a ingyenes. példa. Hát most nem Nekem mondtam, te jól jön. jó, pár játéknál igaz, hogy lehet, hogy jobb, de hát ilyen textúrákkal ingyenes ez a játék. Nem biztos, hogy ingyenes. Nem biztos. Most És itt ingyenes vagy- vagy nem ingyenes? Itt vagyok, ahol elvileg veled voltunk. Nem. És ahogy ott egy igazi player. De ez nem az a hely. Szóval most Igen, ez lesz az, mert ott a védkanyom. Igen. Evil Canyon. Nem, Amit ez azt tudod, mindegy. mit jelent? Nem. Ördög Canyon. Evil Canyon. És ha jól tudom, Értitek? és ha jól tudom, Értitek? és ha jól tudom, ezt egy valós városról mintázták. Tényleg? Aha. Akkor elvileg ezt egy valós városról De mintázták. nem biztos. De nem biztos. Hát neki mint semmi nem biztos. Ja, egyébként Benéjéknek van egy kutyájuk. Ja igen, behívod a kép. Aha. Zsebi! Most nem fogjátok látni, mert Zsebi! Zsebi a kutyám. Zsebi, gyere! Gyere, Zsebi! Gyere, Zsebi, gyere! Gyere! Ott van. Szia! Nézz oda, nézz oda, nézz oda, nézz, oda nézz. Ott van a kamera. És Zsebike, Ott van a kamera. itt van. Nézd, Zsebi, tiéd. Csinálj! Zsebi! Na, ő a kutyánk, Igen. Ő a kutyus. Ő. Na. Na, visszatérünk a játékot. Zsebi, helyedre. Jó, és most ma, és bejelölöm hol van? Ott a garást. Így, és most le fogok menni a hegyről. Menj, Gyori! Isten tudja, hogy hogyan, de meglátjuk. Jó lesz. Két dolog van. Vagy repül, vagy úszik. Úszó. Jó, ússzál. De azt tényleg tudsz? Nem, Hát ja, akkor jó. nem erre. De látjátok, én így fordulok meg. Domán hogy? Hát Én a pro player. én úgy egy lerepülök ágyról. Én pedig És szépen... a levegőben Én pedig úgy 170-nel driftelgetek a hegyekben. Te pedig 70-nel lekívülsz mindennek a hegyekben. Ó, na most látszódik a város. Oké. Anya elhárítás. Anya hárítás, Júj. Na már megint beesteledett. Is. Nem erre. De amúgy ilyenkor jó, mert ilyenkor szép a város. Igen, nézzétek, Nézzétek ott meg. van. Ott. Ez a Tehát, hogy- város. És ott, Ott van, ott az a ott híd. van, ott van az Eiffel-torony. nézzétek azt a hidat. Látjátok azt a kis Nem kék látom. formát? Hol? Ott a távolban. Hol? Ott kicsit jobbra. Hol? Na várjatok. Megmutatom. Itt. Látjátok? Biztos, nem tudom. Nem biztos. És akkor az, Ja, de le. az a híd, megmutatom nektek a mapon, az a híd, az elvileg, ez a Odáig híd, látni? az elvileg ez a híd, vagy, Royal Park. vagy ez a híd. Aha, biztos. De tényleg? És a hídról le tudsz ugratni? Nem. Na és figyeljétek! Itt a profi! Egy kis nitró a hegyekben, mit árthat? Na az alagútban. Valaki közben kilépett a játékból. 200-zal mentem alagútban, az normális a Spike hegyekben. Speed. Incoming call. Na, de hogy akkor igen, hát ilyen az a játék. Figyeljétek, tudok fánkozni, ja nem? Jó, Ebben a megy. játékban nem. Na, és akkor
Most visszamegyek a garázsba és vége a videónak. Igen, visszamegy a garázsba, aztán majd kommentbe írjátok meg, hogy Legyen még ilyen legyen videó. még ilyen. Ha nem írjátok, az se baj, mert biztos, hogy rakunk még föl ilyet. Úgyhogy igazából De írjátok meg. ne vegyétek a fáradtságot, hogy meg kell jelenni. De írjátok meg, mert kíváncsi vagyok, hogy kinek Írjátok tetszik. meg, mert- És várjál, Domán. Írjátok meg, hogy kinek melyik rész tetszett ebből a videóból a legjobban, mert az, hogy Domán vezet, az, hogy én megtanítom jobban vezetni, az még nem volt, de olyan, Ugye a vicceségre mentek. olyan is lesz. Ugye, hogy a vicceségre mentek, ugye? Olyan is lesz, meg majd olyan is lesz, ott egy player, csak most visszamegyek a garázsba. Oh. De szóval az animációk is. Igen, És, ezek nagyon és menők. látni, hogy van elszörve a kocsi. Igen. Tehát, hogy még azt is megjegyzik. Tehát, hogy Igen. nagyon jó. És nézzétek meg, ez is milyen menő. Hogy így ez. Na igen, és itt, igen, várjál, figyelj Domán, bemutatom nekik a kocsit. Ez így előről. Így, itt oldalról, és így, megy körbe. Neked. De menő, ezt észre sem vettem, hogy ott van ilyen. Azért. Na figyeljetek, és mondjátok meg, vagy hát nem mondjátok meg, mert nem tudjátok, viszont szerintetek, várjál Domán, még nem lesz vége a videónak, hanem még megyek egy versenyt a nézők kedvéért, még egy utolsót, és akkor úgy lesz vége a videónak, hogy kiírja, hogy hányadik leszek a versenyben. Igen. És akkor elköszönünk. És a És Porsche-val majd, megyek. majd még megmutatod azt, hogy hogyan lehet venni kocsikat? Aha. Milyen kocsik vannak, meg ilyenek majd a verseny után. Jó. Csak megpróbálok egy olyat, amivel lehet 8000-et keresni, Jó. hogy első leszek, hogy akkor tudjak Ott mennyit tudsz keresni? 8000-et, de ez városi, az a baj, ezt nem szeretem. Autópályán 2000 az nem jó. Itt ez az út is jó lenne, de ez is csak 3000. Ez is. Erre lesz valahol egy jó verseny, ez szerintem. Nem, ez is csak 2000. Ez lesz az, nem ez? Ez az. Az autópálya verseny. Akkor Oda is megy szépen. igen, de oda óvatosan, oda nem fogok Rossz száguldozni. irányba mentél. Tudom. De oda óvatosan fogok menni, nem fogok száguldozni, mert nem akarom, hogy a versenyig összetörjem az autómat, hogy olyan legyen, mint egy vadi új autó. Igen. Szóval Az az, is fontos. Tehát, hogy figyeljetek majd oda. igen, hogy ne karambolózzatok, mert hogyha előütköztök, akkor elől van a kerekeknek az, ami irányítja őket, és hogyha az egy kicsit megsérül, szóval, hogy orral nekimész valamire, akkor az a valóságban is úgy lesz. Tehát, hogy Ugye, nem tudsz várjál, hogyha mondjuk így most egyenesen mennék és beleszáguldanék a falba, akkor nehezebben tudnék kanyarodni. Nem tudom, értitek-e? Szerintem nem. Tehát, hogy beleszágul, megsérül az alkatrész, Ami irányítja a meghibásodik, kerekeket. igen, meghibásodik, és nem tudsz olyan jól kanyarodni. Igen. Tehát ez olyan, mint amikor összenyomod egy műanyag összenyomsz egy műanyag pohárt, és És az már nem fog kijönni. nem szép fog egyenesen. kijönni, hanem hogy nem tudsz vele olyan jól inni. Hát igen. Tehát, hogy tehát értitek? Hát nem lesz vadi új autó, Hát nem. Ezt fel is döntöd. de arra számítottunk, hogy nem lesz teljesen jó. Hát igen. Hát jó, ez ilyen, ott fel kellene menni. Tudom. Tehát, hogy igen. Tehát, hogy ez a játék az ilyen nagyon jó. Nem is tudom, hogy miért nem töltöttem még le. Mert addig nem ismerted barátom. Igaz. Ja, és egy fél évig pattársak voltunk, csak Domán szerencsére egy lány mellé ültették. Szerencsé. Mondjuk amúgy igen, jobban játszik. Hogy Kicsit ellöktem? ellöktem. Ez egy Szerintem player. most akar kilőni. Ez egy player. Kilépni. Vagyis csak a mapot nézi. Ja. Ez egy player. Állj be elé. De nem, mert akkor összetörője Ja, csinálni. jó. De onnan lehet tudni, hogy kik az igazi player, hogy ott a nevük oda van írva föléjük. Igen. Viszont amúgy tudod, odaállsz elé és leállítod a motort. Vagy állítsd le a motort. Menjetek egy versenyt. És így adsz egy kis jelzőt. Már mindegy.
olyan lassú. Én, Nem. Ott át kellett tanulni. Domán, ura vagyok a helyzetnek, jó? Jó. Én tudok driftelni is. Mert te a gyűrűk ura vagy? Legyek ura már, bocsánat. Ja, legyek ura, jó van, jó van. Legyek ura! Tudom. Vagy legyek valaminek az ura. Vagy, Legyeknek az ura. igen. Dománnak is tolmács. Ja, és Dománnak a kedvenc állatai a hangyák, ezért a suliban a barátommal, meg én elneveztük őt Bogarasnak. Igen. Szóval most Bogár. nem lepődjetek meg, hogyha innentől néha úgy fogom hívni, hogy a kis Bogaras minden, ide Domán. Nem erre. Nem Várjál, erre, nem erre, nem kicsi erre. lassítás, mert 200-al nem ajánlott, hogyha nem akarod összetörni annyira az autódat, úgy nem ajánlott driftelni, mert akkor puss bele a falba. Igen. Hát igen. Ez kicsit tragikus lehet. Számodra is, bár hát attól függ. De ilyen színes úton lehet driftelni bőven. Igen. Ja, és itt De nem nekem. nitro. Nem nekem. Hát neked nem. Te nem tudsz. Hát igen. Szóval, hogyha akarnál, se tudnál. Igen. Konkrétan. És a driftet azt nagyon sokat kell gyakorolni, és hogyha jönnek a rendőrök, akkor nagyon fontos. akkor hogy vagy jól lépjetek legyen. ki, vagy kicsit rázzátok le a rendőrt, és menjetek vissza a garázsba, mert akkor abba fogja hagyni. Itt a verseny. Amúgy elérkeztünk hozzá. Mert akkor abba fogja hagyni. Most felülök a kanapéra a kényelmesnek. De már gyere el onnan, mert be fogsz állni a képbe. Jó. Na igen, és így most ez egy ilyen verseny. Ott van előtt új. Azt oda menő az autója. Jó, és így be kell menni a És így bankba. kell indulni. Aha. Hogy kifüstöljük a kerekeket. Füstöl már ki. De most nem lehet. Ja. És nem szabad. Figyelj, mindjárt kezdődik. Menj! Nem áll, neki sokkal jobban indult. Nem csak ő boostult. Nem. De miért csak ennyivel tudok menni? Túl melegett a motor. Jó, most mehetsz. Nem váltasz fel valamilyen. Föl kellene váltanod. Nincs valami gomb, hogy fölválts. Jó, most vagy. Most 3-ason vagy. Megnyomtál valamit. Ó, hogy ezt így kell. Váltsál már föl! Jó, 4-esen van. 5-ösen van. 6-oson van. Jó, remélem valamikor be tudom élni. Hát de nem mindig amúgy. És hogyha most beérsz, akkor nem üzelsz. De kapok pénzt akkor is. Ennyi volt? Ja. Így. Jó, ez nem ilyen irányított. Mennyit kikérem kaptál? vannak. 1000. Mindjárt még egy versenyt megyek gyorsan. Akkor még egy verseny. Még egy versenyt megyek, mert ezt elrontottam a rajtót. Igen. Meg hát az elejét a versenynek. Tudsz még egyszer menni olyat? Igen, azért fordulok vissza. Ja, jó. És most még egyszer egy ugyanilyen versenyt megyek. Szerintem nincs miért, Domán. Hello. Hello! Dománnal Need for Speed-ezünk. Jó. Itt van a Porsche. És apa videózik Domán, szóval légy szíves, Hello, ne beszélj. szia. Domán, apa videózik Domán. Nem, szerintem pedig te Úgyhogy elfáradtál. maradjak csendben? Igen, kösz. Ez- Jó, nem találom azt a versenyt, ezért ma. Pedig közel volt. Ott volt. Ja, Rossz. nem, ott volt. Ez az. Nem az. nem Föl. az. Ott van balra. Te hozod. Ja, de. Hát amúgy közel voltál. Majd. Túl mentél. Nem! Te túl mentél. Ja, de. Onnan már rajta visszafelé. Jó is! Nem történt semmi. Nem tört össze a kocsi, nem. Nem. Nehogy azt higgyétek, tök jól van meg minden. Ott az! Ott a verseny. Sprint race. De ez most nem azt szerintem, hogy... Nem érdekel. De ez az. De ez az. Vagy nem? De. Nem. Nem, ez nem az. Jó, ezt jobban szeretem, mert így tudok, így el tudok húzni, mert ezek olyan pályák.
Menjél arrébb! Jó, jobb kell mennem. Na jó, ide kell az előrelátó képesség, de nagyon. Jó, és Már nekem tudod, az így van. messze látó. Jó, de ezek nagyon gyorsak. Nem baj. Mondjuk én sem vagyok túlságosan lemaradva, 5. Ja. Ezt Az elbírom. baj. Jó, várjatok. Ez rossz lett. Ő is kiment. Restart. Ja, jó. Így akkor jó. Restart ement. Ja. Ezt most jól megmutattad nekem, mert... Ja, igen, lehet, hogy restart ment. Ja, és srácok, meg lányok. Én mondtam, hogy... Jaj, várják, vagy közben mondom. Jó. Én mondtam, de várjál, most ide visszadobott. De mi? Ja, igen. Na, hogy én mondtam, hogy fejezzük be a versenyt. Hát nem ez lett. Nem ez lett. Jó, de ezt nagyon elbíráztam. Jó, igen. És az a baj, mint az hogy- előző. Nem Most tudom. okos leszek, most okosan fogok gondolni. De mennyire le vagyok már meg? Utolsóként dobja föl. No problem! Harmadik vagyok, utolsóból lesznek elsők. Ja, amúgy igen. És ez most pont igaz. Hát, Vagy hát... ne kiabálj el. Kopogd le már. Lökt ki. De nem, mert akkor én is kilököltetek. Ja, igaz. Júj! De ne lökjél már meg! Ne már! 8. vagyok utolsó, de nem baj, még van esély. Csak nem sok. Mondjuk nagyon elhúzta. Nem baj. Jó, ezt a versenyt most már mindenképpen befejezem. Igen. És utána végre a videó. Igen. Már tényleg. Igen. Már negyedszére vagy harmadszorra mondjuk. Jó, hogy- beértem őket! Íj, de legalább kilökted is. Így, rossz irány! Nem baj, menj. Ja, Így nem tudom. Á, Szerintem inkább kezd újra. nem, végig megyek. Még végig megyek. Oké. Te tudod. Kapok pénzt. Jó, 100-at. Hát nem, ezért. Ilyenkor, mert úgy van, hogy ahányan versenyeznek. Annyi, hogy ahányan versenyeznek, most Tehát akkor mondjuk, most ezret kapsz? most 8-an versenyeznek, Igen. és ezért 8000 az első. Igen. Másodiké 7000, és így az utolsó úgy Hát jön ki, 1000. hogy 1000. De azért még Az gyorsan. is jó amúgy. Igen. De amúgy ott az utolsó. Hol? Ott a térképen látszik, Ja, hogy ez igen. lehet. Nem Az biztos, nem biztos, hogy de nagy esély van rá. Szóval az még úgy durva, hogy ilyen elő. Hát ilyen, nem az utolsó, hanem az utolsó előtt. Ja, nem igen. Az utolsó. De az durva, hogy mondjuk ilyen előnyből beírem. Ja. De ez ő! Ez ő. Beértem. Hát még nem, már mindjárt vége. Elmentetek valamerre. Másmerre. Anya, ezt a kört szeretném befejezni! Ne kapcsolom majd ki én is. Jó. Mindjárt vége. Ott van a izé. Ja, ők már beértek. Nem? Nem. Ja nem, valamilyen megálltak. Nem sok, még 6 ellenőrző. Még sok van. Ja. És ezt hol látni? Ott fölül a... Jó, egyet előztem. Két felületet, aztán a 3-as. Kettőt előztem, júj. És látod? Látjátok? Neki mentem már sok dolognak, ezért nehezebben kanyarodik az autó. Igen. Hát igen. Ez ilyen szimulátor. Már megint rossz irányba jöttem, azt nem hiszem el. Érj már be! Mi? Érj már be! Jó, de az előbb hogy beértem. Mm. Még amúgy most is van esély. De nem sok. Ja. De még ilyenkor is nyomni kell. Jó, hát már nem, azok már beértek, már csak egy ellenőr. Már a következő az a cél. De az hol van? Még mindig nem értem. Ott ez a cél. De hol van az Finish. ellenőrző pont? 8. Na, ezret kaptam. New personal best. Apa, nézd, ez az autóm. Ó, gyönyörű. Gyönyörű lett. Apa, visszamegyek neked a garázsba, jó? Jó. Hogy ne egy ilyen autóval menj. Tudod, hogy még mi megy? Hogy mi melyik gomb?
Ja, tudom. Na, és akkor ennyi lett volna a videó. Nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszett, és sziasztok! Hello!